bocsánat srácok, meg lányok, de leállt közben a felvétel, nem tudom, hogy mikor, de most visszatértem. És itt vagyok, hogy ez a neve, Szakás Lili vagyok, ezt írta nekem. Akkor leszel a barátom? Én ezt írtam. Persze. Ha szeretnéd, ezt írta vissza. Egy mosolygós fej. Az jó. Nyugimat össze fogom ezt vágni, de ezt nem fogjátok látni, hogy össze lesz vágva. Szóval papuszkó. Az jó. És tőle is megkérdezem, hogy szereted a sajtot? Szereti a sajtot? Nem laktózérzékeny vagyok. Még jó, mert én se. Ezt nem kéne legyen, én se szeretem a sajtot, legalább a camembert azt nem, de a többit igen. Én nem szeretlek. Tényleg? Nem szeretsz? Akkor küldök neked egy sírós fejet. Mondom csak egyet. Fiú vagyok, eddig is ezt mondtam. Ha nem mondod! Nagyon szerintem ennyi elég volt a Cleverbotból. Mert hogyha szeretnétek a következő részt, írjátok meg kommentbe. Na addig is sziasztok!